Sziasztok, üdvözlöm a kedves hallgatókat! Most itt van velem Barta Endre, a korábbi kolléga. Igen, itt vagyok. Kemán Eszter, aki újfent köztünk van. Igen, ismét újra, sziasztok! És itt van Kovács Levente, az évkadétja Hungari. Mondjuk még el egy párszor, egyébként én is köszöntöm a kedves hallgatókat. Mai napon Tivadar névnap alkalmából, ami 20-án lesz, úgyhogy ma Csongor névnap van, szóval köszöntjük a csongorokat. Van egy pár az iskolában. Semmi baj, egy kis baki belecsúszott így a műsor elejébe. Majdnem Levente. Igen. Hát itt vagyunk a diáktap alatt, mert ugye lusták voltunk kimenni bármilyen programon részt venni. Igen, a többiek közben kötélhúzáson vannak, meg előtte volt még minden is. Hát ilyen kötelező programokon Már a kötélhúzás egyébként lezajlott, nyertünk. Csak mondanám, megint a mert 12. nem osztály volt nyert. kihívó. Nagyon szuper, hát akkor ez legegyszerűbb volt. Win szituáció, egyszer húztunk, az is ilyen vegyes összetétel volt, és azt is megnyertük. Úgyhogy Nagyon helyes. Egyébként a focit is megnyertük, úgyhogy ha minden igaz, akkor már 2 nyereményünk a mai napról van is. Amit majd egyébként 45 percen belül fogunk megkapni, előreláthatólag, mert akkor lesz az eredményhirdetés. 4:02-kor, most jelenleg 12 óra 37 perc van. Fényes, enyhén túl meleg szerda délutánon, mert hát igen, most már délutánnak is nevezhetjük. nem én jöttem fekete hosszú nadrágba, ugye? Hát hanem nem, Levente. nincsen Dominik egyedül, úgyhogy Igen, egyébként négyünk közül te vagy egyedül rövid nadrágba, szóval nem én voltam az. Egyedül ő gondolta végig az egész napot, hogy amúgy hány fok is lesz. Igen, az a baj, hogyha meg viszont reggelsz, akkor reggel fagysz meg, úgyhogy most Én vagyunk még abban az állapotban. Én még De- melegítőt is hoztam. egyébként nem baj, biztos szerintem a hideg fekete lesz. amúgy öltözteti az embert. Sokan vitatják egyébként, hogy szerintük a fekete az egy színe, vagy nem. Szerintem egyébként. Árnyalat. Szerintem igen, egyébként tényleg mindennek. Hát Deep Purple-ös pólóban a kollega itt ül előttünk, hát természetesen ez egyértelmű. Hát gyakorlatilag egyébként a fekete az tényleg olyan, hogy az mindenhez megy. Tehát, hogy egy feketét fel tudsz venni bármihez. Igen, ezzel egyetértek Mert amúgy. egy árnyalat és az árnyalatokhoz akármilyen szint fel tudsz venni. Hát ez egyértelmű, de mondjuk egyébként, hogyha így vesszük, akkor mindennek minden az árnyalata. Tehát ugye a szín spektrumban, ugye abban az adott színtartományban gyakorlatilag mindenből következik, hogyha megfelelően alakítjuk a tengelyeket. Úgyhogy ennyi gyakorlatilag. Igen, ezzel kapcsolatban nagyon sok mindenkinek így van ilyen, tehát sok mindenki mondja azt, hogy hát most ez árnyalat, vagy szín, vagy nem tudom. Szerintem ez nem annyira lényeges, hogy most szín vagy árnyalat. Öltöztet, jól van- néz ki. Ennek van bármi jelentősége, ami miatt ezt így nagyon kéne. Én ezt sose értettem. Szerintem, Annak, hogy... Igen? szerintem egyébként az a lényege. Hát így stílusnál, öltözetnél. Most szerintem egy ruhának az a lényege, hogy te jól érezd benne magadat. Most az, hogy mások mit gondolnak róla, úgyse tudsz mindenkinek megfelelni. Itt meg akkor lényegében az a lényeg, hogy azt érd el, hogy saját magadnak tetszél, neked jól álljon a ruha, vagy legalábbis te úgy lásd, hogy az jól áll, és aztán, hogy azon felül mások mit gondolnak, az úgyis mindig megosztó lesz. Valakinek tetszeni fog, valakinek nem fog tetszeni, ez ízlés kérdése. Bizonyos kereteken belül. Igen. Igen, tulajdonképpen. Igen, azért ez fontos hozzátenni. Persze, valami Igen, fontos, alapvetően undorítóan fontos, igen, tudsz igen. kinézni. Mert most Igen. figyelj, most felvesz egy almazöldet egy ilyen, nem tudom, most mondjuk bugyi pinknek. Hát vagy nézzük Az- meg az Jokernek nem. az öltözködési stílusát, ugye a lila meg a zöld az nem feltétlenül mennek össze Hát egymással. az már csak azért megy össze, mert az a védjegy egy Jokernek, tehát az már csak azért. De egyébként meg Igen, nem menne még úgy az így sem. színekben nem. Közben itt belelapoztam a mai hírekbe. Semmi baj, nyugodtan. Hát igazából pont erre gondoltam én is, hogy lassan valami zenét is nyomhatnánk. Hát most egyenlőre zene még nem lesz, ugyanis most egyenlőre egy kis beszélgetős óránk lesz, viszont jöttek itt érdekes hírek az internetről, hogy például Johnny Depp végre elkezd új filmet forgatni, szóval lesz megint Johnny Depp-féle film. És mi a film címe? Vagy arra még nem tudni semmit? Nem, Még semmit nem tudni? nem, annyit írnak, hogy egyenlőre újra forgat. És mi lett a Karöteger kalózai hattal? Ez egy nagyon jó kérdés. Mert hogy tudom, hogy terve volt, és én meg egyébként egy nagyon nagy Karöteger kalózai fan vagyok, és így várom a következő részt nagyon. Hát, ahogy látszik, nem valószínű, hogy lesz ebből bármi a Hát közeljövőben. akkor pék rakja tele őket. Én őszintén szóval ehhez nem tudok annyira sok mindent hozzáfűzni, mert én nem láttam egy részt sem, és én azt sem tudom pontosan hány rész van, meg hogy így ezzel kapcsolatban semmit nem tudok. Hát nekem igazából a Ebből kedvenc leért, részem, igen, amikor hogy- kiállnak oda a hajó elejére, és éneklik azt, hogy Near far wherever you are. Igazából a Karib-tenger kalózaiból ez a kedvenc részem. De biztos, hogy jó filmet néztél meg? Persze, természetesen. Hát egy kicsit ilyen romantizált, ez jó jel. Aha, igen. Hát Azóta azóta volt is, benne esetleg jéghegy? azóta is lenyugszik egyébként a tengernek a mélyén, úgyhogy Elárulom, hogy a Karöteger kalózaiban egy ének sem volt. Dehogy nem. akkor értsük a poént. Köszönöm. Hol? A második rész elején.
Vagy a harmadik. Jó, de az egy kalózdal volt. Igen, de mindegy. Lényeg, hogy Levente a Titanicot nézte meg a Karib-tenger kalózai helyett. Igen. Semmi baj, semmi baj. Köszöntjük egyébként az utazókat is újfent. Kicsit a közlekedésről. Az M1-es autópályán Biatorbály térségében még tartanak a felújítási munkák, ezért a főváros felé vezető oldalon a 18-as kilométertől 2 kilométer hosszan csak a két belső sáv járható. Az erős forgalom miatt 7-8 kilométeres torlódás várható a járművek esetén. Az 51-es főúton pedig Bócsa és Jakabszállás között a 30-as kilométernél árokba borult egy teherautó, a műszaki mentés idejére félpályás korlátozás van érvényben. Szponzorunk a Puskás stúdió volt egyébként. Ezek a mai napi útinform hírei. Hát épségben reméljük hazaér. Így van. Igen. Mindenki vigyázzon egymásra és saját magára is. Igen. Ne szágudjunk 120-szal a 40-es táblánál. Bambikra vigyázzunk, meg kiugornak. Kicsit szeretek japán katonát játszani, hogy azt mondják, kamikáz, ezt Banzai. Hát tulajdonképpen igen. Hát nem, én mondani előbb, hogy banzai. Te strigulázni szoktad, ha lesz majd autód, így majd valahová így fel fogod majd ragazgatni, hogy na, akkor eddig 2 bambi, 3 gyalogos, igen, 2 óvodás, meg lehet azok bemaradnak nálam. Ha egyet sem ütöttél el, akkor bambino egyébként, úgyhogy... Na, de kicsit teleljük egyébként a témát. Most igazából arról szerettünk volna beszélgetni így a mai alkalmakor, hogy tulajdonképpen a Puskásban milyen a diák élet. Esztihez fordulok most itt szembe velem, hogy egy lány miért választja a Puskást. Ez biztos egyébként egy ilyen gyakran feltett kérdés neked is, amikor esetleg a családon belül beszélsz erről, vagy ismerősök kérdezik. Igen. Ezt elég gyakran feltették nekem, és ez mindig sűrűn szokott téma lenni, ha új ember kérdezi, amúgy te hová jársz? És így elmondom, hogy amúgy hová járok, és így Retyezáti gimnázium? Nem. És így ledöbbenek, hogy te oda, és ott nincsen kevés? Mondom, egyre kevesebb. Hány lány is van most összesen a Puskásban? 11? Azt hiszem. Amália tanárival beszéltem, és mondtam múltkor, hogy most kevesebb lesz, tehát hogy most, hogyha az érettségzők elmennek, 8-an maradunk elvileg. Hát de várj, nem tudom pontosan, hogy van, én ezt hallottam, nem tudom, hogy mi az simán lehet egyébként. Valami ilyesmi lesz, tehát hogy elég kevesen maradunk. Hát attól függ, itt számítunk lánynak, ugye, mert igen, van ugye egy érdekes emberke. De most, hogy még nem néztük meg a következő kívülre lesznek 9-esek. Hát azokat nem néztük meg, elvileg lesznek még. Mindjárt mondom. Én így hallottam, de nem tudom. Viszont így a kérdésre visszatérve, hogy miért választja, őszintén szólva én a gimnáziumokkal úgy voltam, hogy láttam, hogy köztünk kik mennek ilyen gyengébbekbe, és én nem akartam egy olyan közösség tagja lenni, akik olyanok úgy viselkednek, vagy olyan gondolkodásuk van. És úgyhogy én emiatt nem döntöttem ott. Egy erősebb gimnáziumba is mehettem volna, ha picit jobban összeszedem magam, és a szóbelikre sokkal többet úgy készülök, és de hát nem akartam versenyistálóba menni, hát a francia akar oda menni. Hát de figyelj, ezt gyakorlatilag, igen, tehát gyakorlatilag... Hát igen, nem akarom az összes létező szabadidőmet, még azt a keveset is azzal tenni, hogy folyamatosan tanulok. Hát világos, nyilván. Igen. Ennek ellenére... Arra ott lesz majd az egyetem. Igen, hát egyrészt az egyetem, másrészt ennek ellenére itt is elég sokat kell tanulni, meg pontosan. Elég sokat kell készülni. Tehát, hogy itt nem elég az, amit az órákon veszünk. Nyilván nagyon fontos az, hogy figyeljünk, az, hogy megértsük az anyagot, de csak az, hogyha órán figyelsz, még az se elég. Tehát az, hogyha nem ülsz le otthon gyakorolni, meg ilyenek, én azt érzem, hogy akkor sokkal nehezebb. Akkor pótmérés várható egyébként. Igen, hogy akkor az akkor teljesen... Azaz. Hello! Lehet jönni pótmérni? Na, igen. Nem mondunk. Egyébként visszatérve még így a mostani a mostani felvételizettekre, a következő jeligéket, illetve hát pontosabban így a nickname, ezt szokták ugye mondani, csak ugye hát az angol kifejezés, ilyet nem használunk, ugye, mert hungarista, nem. Tehát, hogy a következő becenevek hangzottak el, például Dávidó 2009, Katona, Levi tanul, és ez nem én vagyok éppen, Rosszkéz, Bálint, JW 999, Peti 137, Oroszlán, Bence 0428, Dasa, Aramis 27, TRK, vagyis Tango Romeo Kilo, Kocka, F. Péter 0105, leköptem a mikrofont, vagy például Gergő Steam 1. Ez is egy jelige volt? Nem, ez nem, de mondjuk egy DZN 10-es.
Ezek alapján versenyzőnk is nem van. számíthatunk túl sok hölgyeményre? Smith, Boszkó, Kivi, esetleg még Kivi az, aki még Boszkó? lehet egy lány. Sárkány 01. Hát itt van egy Bacsó 193, lehetséges, hogy ő a Bacsónak. Egyébként van egy Zsanér nevű is, tehát igazából lehet, hogy valakit Zsanettnek hívnak. Lehetséges. Majd ez úgy se derül ki még. Bár igen, ez majd szeptemberben fog kiderülni De leginkább. van egy Lulu, Az viszont jó jel. aki lehet, hogy Luca. Az viszont jó jel. Szerintem Bár Még nekem, egy- vagy pedig nekem van olyan fiú ismerősöm, akit szintén Lulunak szoktak becézni. Lulu? És akkor Igen, őt hogy hívják? Neki mi a teljes neve? Ötletem sincs. De tudjuk, hogy Lulu. Barátnőmnek a valami rokonát, őszintén szóval ötletem sincs, Lucifer. kicsodája. Nem Fogalmam tudom, sincs. annyit, csak így szoktam Oho. hallani, hogy igen, Lulu, és akkor na mi van, és akkor mesél róla, hogy megy neki, meg nem tudom, és akkor hát így mesél neki, és akkor így a sztori közepébe, hogy így amúgy szerintem ő nem biztos, hogy lány. Hát és így figyelj, rákérdezek, hogy így tulajdonképpen. amúgy, és akkor miből gondoltad, hogy lány? Mondom, te Lulunak hívod. Hát, Hát úgyhogy Lukács. ja, lehet, hogy Lukács, valószínű, igen. Lehet, hogy valószínű, Lukács. úgyhogy nem tudom. Reménykedjünk, hogy Lulu egy hölgyeményt rejt. Igen. És a fő a nyelvtudás esetleg az egy fiú lesz, vagy lány? Hát igazából Fő a én lányra nyelvtudás. tippelek. Igen, valószínű. Nézzük, pont Köszönjük kérdése szépen. megint. De amúgy lehetséges. Jaj, valaki be szeretne jönni a stúdióba, villog a lámpa. Minden esetre egyébként visszatérve a témára, volt valami... Elvárjunk. Igen, szóval megvan ám, hogy mit szeretnénk kérdezni. Szóval hogy alapvetően terve van az, hogy esetleg ezt tovább is viszed ezt a szakmát, amit itt tanulsz? Őszintén szólva nagyon is tervbe van, de nem vagyok teljesen megbizonyosodva arról, hogy nekem ez lenne a legjobb szakma, de ha ott vagyunk, hogy oké, ha nem ez, akkor mi más, és akkor is, tehát ezzel hozzám úgymond a legközelebb. Hát én eléggé a számok híve vagyok, és így ez alapján más nem nagyon jön szóba, úgyhogy remélem, hogy itt meg fogom tudni állni a helyem, és nem fogok megbukni, mit tudom, mondjuk 10. végén. Vagy Hát ezt alá tudjuk támasztani, hogy nem. Tehát valószínűleg azért itt Nem, azért az még a nincs. 10-ig még egészen egyszerű eljutni, utána már lehetnek bonyolultabbak 11-ben, tapasztalatból igen, akkor beszélek. csak sem, hogy ott akkor az sem. ágazati, meg hogy azután, nem Az tudom, legalább, hogy úgy azon menni úgy fog-e. is átrugdosnak, hogyha nagyon olyan van, tehát olyan nagyon ritkán bukik valaki. Tavaly mondjuk azt hiszem volt bukó, de az bukik meg, aki meg akar bukni. Tehát, hogy aki nem feltétlenül Hát szeretné igen, ezt a csak szakmát nem is ez a tovább. megbukás, hanem hogy számomra olyan, hogyha tanulok valamit, hogy akkor azt jó lenne tudni is. Tehát, hogy most Ezzel beülök. egyetértek egyébként. Igen, tehát hogy beülök így órára, és akkor így olyan tök fura, olyan rossz érzés úgy beülni, hogy Ha nem amúgy, tudsz valamit. hogy Igen, azt igen, nem tudom, mi volt múlt órán. Tehát, igen, hogy igen. mi volt? Tehát mi volt az anyag? Igen. Nyitom ki a füzettem, és így Tök vizsgálok, ismeretlen. hogy így Saját írásodra. ez volt, ezt én leírtam, hogy ezt én átolvastam, ne szórakozz, és így nézem át, és ezt kéne mára tudni. Hát, Jaj, mi is de így jó. leszünk az érettségivel, ugye Igen. kedves kollégák itt mellettem. Nagyon jó Igen, lesz, igen. jó van. Meséljetek erről, mennyit izgultok? Ki mennyire? Hogy készültök? Barta Mennyire Hadit Hungari. sikerült? Én pont engem kérdez, hogy hogyan kell készülni az érettségre, Nem, hogy csak hogy te hogyan készülsz, mennyire izgulsz, mennyire félsz, mennyire van Sehogy. motivációd másoktól esetleg. körülbelül Nem egyébként mondunk így. ilyet, nem, felelősségtudatos puskás diákok vagyunk, csak ne puskázzuk el ezt a lehetőséget. Na igen. Aha, igen, ne Ez puskázzuk el. De hogy Figyelek, nem nagyon tudom, figyelek egyelőre ebben. készülni, most én jelenleg én 2 részre osztottam fel, mondom, így most elég rendesen megküldtem az írásbeli részét. Úgyhogy most van egy csomó, nagyjából egy ilyen vastag tócban, most ezt nyilván a hallgatók nem fogják látni, Körülbelül de 10 egy olyan cm-es 10 mutatót. centis tócban állnak az ilyen feladatgyűjtemények érettségihez, mind törihez, mind magyarhoz, mind matekhoz, mind angolhoz, mert nekem még angolból le kell tenni az előrehozottat. És akkor most ezek még megvannak, utána még nekiállhatok azt a körülbelül 6-7 centis vastag történelemkönyv, 2-3 történelemkönyv Köteget, igen. tételköteget, és még a magyarról nem beszéltem, hogy hasonló vastagságú. Úgyhogy még azért itt lesz egy-két gyűrni való dolog. Dominik, köszönjük szépen. Én alapvetően nem érzem annyira vészesnek ezt a dolgot. Aztán lehet, hogy alábecsülöm a dolgokat, de én úgy voltam vele, hogy megvárjuk a szünetet. Most egyelőre iskola mellett úgyse tudunk teljes mértékben ráfókuszálni, mert megvannak még ugyanúgy az elvárások. A csütörtöki napról szerintem inkább nem szeretnénk nyilatkozni, egyikünk sem, hogy ez hogyan történt, azra a
2 szakmai témazáróval. Ó, igen. Jaj, ne. Múlt hét csütörtök. Jó, hát még hogy izgultunk egy hete? Hát most is izgulhatnánk egyébként, mert gyakorlatilag a jegyeink azok ezen múlottak, de hát igazából figyelj, nekem még mai napig ezen múlik, mert Vitelli tanár úrnál jelenleg bukásra állok, és egy egész éves dolgozat előtt állok. Ilyet nem mondunk. Úgyhogy... Ne járatjuk le saját magunkat, menni fog az. És ez ilyen... Már megkapta a füzetemet, úgyhogy menni kell neki. Át tudom érezni, mivel nekem most volt egy sérülésem, ezért közel egy hónapot hiányoztam, és sokat voltam ment kórházban, és ott aztán mindent lehet csak sziszkót tanulni, nem? Kórházban? Igen. A sziszkót még otthon sem tudod, sőt, még órás sem tudod. Azt sehol se lehet tanulni. FL. Ott Ennyit meg mondok. aztán... Fal. Igen. Úgyhogy ott elég nehéz volt, úgyhogy én le vagyok maradva. Én még mindig ott tartok, hogy a hálózatok legelejénél, a többiek meg már laptopokat szerelnek. Catch up with the others and catch down after Úgyhogy that. ott tartok, hogy 3 témazáróról Csak vagyok van. lemaradva, és ezt be kéne pótolnom. Úgy rögtön 2 Hát az mondjuk baj. És ezt tanóra most... alatt. Aha, Ö, a szünet után. igen, a szünet után, de Ja, úgy, tényleg. hogy nekünk csütörtökön van óránk, tehát Aha. itt duplába vagyunk, és nem tudom, mikor lesz következőleg olyan, hogy ez meg is lesz tartva, Aha. ugye jövő hét a szünet, azután Hát igen. megint nem Igen, lesz, egy és kis akkor nem tudom, ideig, egy igen. jó darabig, és akkor utána az lesz, hogy hát igen, ott már nem lehet az, hogy na, akkor következő órán megírod még ennek. Nem, ott beülsz, és Kész megkapod, pont. ott nincs mese. megkapod, ott nincs, úgy megkapod, és Meg így fogja írni. biztos, hogy meg fogom írni, és csak De azért jó, mondom, és jól hogy is fog sikerülni. ha készülök rá biztosan, de jelenleg ott tartok, hogy az a közel 4,5 fejezet az nem túl bíztató. Hát figyelj, 4,5 fejezet egyébként így a szünet alatt, azt kéne begyűrni, ugye? Igen, azt kéne begyűrni. Na hát nekünk meg 4,5 még a fejezetre többit. volt egy hetünk kb. Volt egyszer egy Igen. ilyen, úgyhogy... Az igen. Hát igen, úgy alapvetően, ha csak az lenne, úgy én se sírnék annyira, de mivel említettem, elég sokat hiányoztam, ezért elektrotechnika, fizika témazáró, Figyelj, magyar, bármi van, töri segítünk. témazáró. Ez- Úgyhogy igen, ezekből így picit most így állok. De Figyelj. szóval visszatérve itt a bukás részéről, sikerült néhány rosszabb jegyet beszereznem, szintén Imtából, ha már ott tartunk. Még és évtávnak most- hívják 9-ben, igen, egyébként Igen, a későbbi igen. hálózatok nevű óra. Jézusom. És Ez sem ennyi egyébként, ennyi a különbség, hogy más a neve. nagyon-nagyon remélem. Na mindegy, és hogy ott állok, hogy most bekaptam azt a néhány rosszabb jegyet, és most ott állok, hogy 2:30 körül állok, felfele elkerekítve. Azt hiszem, bár most régen néztem, úgyhogy most én is nagyon-nagyon izgulok, mert hogyha most mind a 3-at sikerül nem túl jóra megírnom, akkor azt jelenti, hogy én is bukásra fogok állni, és nagyon Ne is nem gondolkodjunk szeretném. ilyenben. Én se szeretnék ilyenekbe gondolkodni, Nem gondolkodunk ilyenben. de hát igen. Úgyhogy átérzem. Úgyhogy menni fog, mindenkit biztatni Simán. kell. Senki nem fog megbukni. Az osztály felesem Legyen így. közülünk. Szuper. Néhány hír még egyébként a Puskásból. Szavaló versenyt rendeztünk április 15-én, Igen. tegnap a tegnapi napon. Az eredményekre még egyébként várunk, a tanároknak a felkészítését, illetve a lehetőséget is köszönjük szépen. Kazinci érmes tanulónk is van. A Kazinci Ferencről elnevezett szép magyar beszéd verseny Kárpát-medencei döntőjét 2025. április 11 és 13-a között rendezték meg Győrben, és az ünnepségen részt vett 2 diákunk, Toma Tamás a 11. E osztályból, és Vaszkó Őrs a 10. C osztályból. Miután a fővárosi fordulóban nyújtott szereplésükkel kiérdemelték a továbbjutást, mindketten szépen helytáltak, és Vaszkó Őrs döntőbeli teljesítményét a zsűri Kazinci éremmel jutalmazta. Gratulálunk nekik! Igen, innen is gratulálunk még egyszer, nagyon jók voltatok. Kódkupa április 9-én került fel a hír a Puskásnak a honlapjára. A Neumann János Számítógép Tudományi Társasága Budapesti Fazekas Mihály Gyakorló Általános Iskola és Gimnázium és az Algo Pro Klub által meghirdetett Kódkupa IIOT válogató versenyen indult csapatunk. A döntőbe ugyan nem jutott be, viszont több fordulón keresztül eredményesen szerepelt. Úgyhogy nekik is gratulálunk. Zrínyi eredmények a 9. évfolyamon. Első helyezést ért el Arató Gábor Kristóf a 9. A osztályból, második helyezést ért el Kadók László Levente a 9. A osztályból, és szintén egy hölgy, akiről még eddig a mai napon nem esett szó, Monoli Luca lett a 3. helyezett a 9. A osztályból. Szabó László tanár úrnak köszönjük szépen a felkészítést. Clap. Még egyszer. Klap, bomboklap. Most meg vagyunk így. Végül az időjárásról. Igen. Na azért nem itt túlzásról létszik.
Igen. Most Az időjárásról úgyis csak annyit tudnánk mondani, hogy itt milyen meleg van. Szép, így nagy, akár meleg. ennyi ide is. 36 fok van körülbelül bent. Igen, Hát, jelenleg már nem azért fele kell gondolom, elrossz- amikor nem az fele az kell időzés, nem amikor rossz, kínő mint az hűvösebb van, mint ifitábor. bent. Így van. Igen. Az az ifitábor, amikor a tetőtérben körülbelül 40 fok volt, mindenkinek le volt égve a háta, és mindenki úgy érezte, hogy meggyulladt konkrétan. Pontosan. viszont hála Istennek ez most már így az utolsó napok egyik, amikor ilyen borzasztó melegünk van, ugyanis ma ugye 26 fok van, holnap lesz 28, ami most kimagaslóan sok, miután hála Istennek pénteken visszesünk 19-re, és onnantól egészen, hát körülbelül a következő 2 héten keresztül 20 fok környéke legmagasabb, amit látok, az most 24 fok, esténként pedig 14-15 környékén maradunk, úgyhogy nem lesz okunk. kezdünk melegedni. Igen, kezdünk melegedni, nem fogunk fázni, de megsülni sem még. Azt majd ráérünk. Még most nyáron. kell kihasználni. Igen. Túrázás, ide-oda mászkálás. Jut eszembe valakinek, van-e valami terve, így most, hogy szünet lesz lassan. Gondolom nektek bőszen tanulás. Csapadék az országban Ugye- elszórtan várható. Egyébként, hogyha A túrázni menne az hogyha, ember. Köszönöm a hogyha váltást, készülünk az köszi. egészségére, akkor egyre gyakoribbak lesznek az esőzések. Igen. De Nem is értem alapvetően miért. szerintem Hát. egyébként így a szünet alatt mi hárman nem igazán tervezünk semmit, azon kívül, hogy azért lesz egy 3 nap, amikor egy kicsit úgy lerakjuk könyveket, de azon felül egyébként muszáj vagyunk rá fókuszálni, mert én például úgy voltam, hogy a szünet alatt úgyis jobban rá tudok fókuszálni, akkor nekifekszünk. Úgyhogy nem igazán vannak itt szervezésben semmik. De neked még nincsen ilyen problémád, és még az ágazat. Addig élvezd ki, igen. Bár mondjuk te meg Igen. akkor, ahogy már hallottuk, az iszkóra fogsz készülni valószínűleg. Hát legfőképpen arra, de mivel tényleg nagyon le vagyok maradva nagyjából mindenről, tehát amikor visszajövünk a szünetből, már a többiek a következő anyagból írják történelemből a témazárót, én még az előzőt se írtam meg, úgyhogy így maradok dupla töri témazárót írni majd. És mi a témakör? Őszintén szólva odáig jutottam, hogy nem tudom. Az nagyon jó. Úgyhogy Ez nagyon jó téma, Úgyhogy- akkor szerintem melyik tudnék tanárnál? ebből egy esszét írni. Melyik tanárnál? Mr. Szőkével vagyunk, Ó, az szuper. úgyhogy Nem is szőke. Hanem kopasz. Kopasz. most már igen. Eddig se volt szőke. Volt. Egyébként nagy arc a tanár úr. Én nagyon-nagyon szeretem, bár mivel a történelem nem nőtt igazán úgy a szívemhez, úgy értve, hogy így tankönyvvel, és akkor leülünk a órán, és akkor jó, és akkor mit tudom én, haladunk tovább. Ez a része ez nem. Az, ha érdekesen visszamegyünk, és akkor ugye alapvetően úgy történelemről beszélgetni, azt úgy nagyon-nagyon szeretem, de így leülni órákhoz, azt úgy nem. Úgyhogy Hát nem könnyű, igen. Egyszer gyere be Sós tanár úrnak az óráira, garantálom, hogy meg fog változni a történelemről egyébként a látásmódod. Jó értelemben. Jó értelemben. már várom. Igen, egyébként hozzá kell tennem azt, hogy a történelem pont az a tantárgy, amit sajnos ilyen iskolai keretek között annyira nem lehet átélni. Mert ott lényegében száraz anyagot kell bemagolnod, és ugye alapvetően... Ez figyelj, ez Elveszik az tanárfüggő, hogy most melyik tanár mennyire itatja át azt a bizonyos száraz tananyagot. Tehát Persze, az benne van azért mindenféleképpen, hogy az tanárfüggő, de alapvetően, hogyha azt vesszük, hogy most elmegy az ember egy múzeumba, és élőben láthatja ezeket a dolgokat, és ott olvasta róla ezeket az információkat, az megint egy másik dolog, mint hogyha egy tankönyvet olvasni, és ott lenne benne egy darab kép róla. És azt most tanár legyen a talpán, aki tényleg úgy meg tudja szervezni, hogy akár nekem volt szerencsére tapasztalatom, hogy behozott adott tárgyakat az adott témakörhöz. Igen, ezek mind szép és jó dolgok, csak egy általában az szokott lenni, hogy oké, igen, hogy tök érdekes, tehát ha múzeumba is megyünk, akkor ott elolvassuk, hogy mihez mi fűződik, mi kapcsolódik hozzá, és ezek nagyon-nagyon érdekesek, de ennek úgymond elveszik a varázsa attól, hogy így olvasom a tankönyvet, és így látom benne azokat az információkat, hogy na bakker, ezt mindent meg kell tanulni. És így következő órára, azután ja, igen, amikor az ember lát egy bizonyos, nagyon érdekes témát, és akkor így rájön, hogy várj, ezt meg kéne tanulni. A És így liberalizmus elmegy tőle a kialakulása, kedve. Igen, új igen. eszmék Elmegy a megjelenése a kedve, csak azért meg 18. kell században. tanulni. Igen. És így az eléggé tud rontani, úgymond ezen. Akkor most bedobok egy kérdést, ami ebből ki is indult akár. Kinek melyik volt így a 4 év alatt? Vagy akár nézhetjük azt is, hogy első osztálytól kezdve melyik volt a kedvenc tantárgyatok? Nem akarok kínos csendet, úgyhogy kezdem én. Én Amúgy számomra... is mindenki rád nézett, úgyhogy... Hát gondoltam. Számomra a matematika mindig nagyon-nagyon közel állt hozzám. Én azt szerettem a legeslegjobban, egészen első osztálytól fogva.
és mai napig járok vissza korrepetálásokat és órákat tartani akár alsósoknak is, és volt már rá példa, hogy a központi felvételire segítettem felkészülni. Hát akkor nem lesz itt baj, későbbiekben sem. Nagyon-nagyon remélem, és most is a sok hiányzásom miatt sikerült összeszednem pár idézőjeles rossz jegyet számomra, mert hogy fél évkor sikerült a kitűnő ötletennem. A rossz jegy már 4-esnél kezdődik, ugye nálad? Igen. Bár csak így lenne nálunk is, például Fekete László maximalistához. Nagyon helyes, hogy maximalista vagy, jól csinálod. Hát olyan nem mindig érzem annak, úgyhogy igen, nem mindig előnyös, és nem hiszem, hogy ezt nagyon-nagyon sokáig fogom így tartani, de igyekszem a maximumot kihozni, úgyhogy igen, lehet, hogy maximalista vagyok. Helyes. Legalábbis matekból mindenképpen. Meg, ja, igen. Többiről nem nyilatkozom. Egymásra talált egyébként a két maximalista ember. Hát igen, nekem is szokásom egyébként sokszor. Endre, neked? Nekem kedvenc tantárgyam? Hát... Lyukasóra. Nekem kedvenc tantárgy, hogy lyukasóra. Igen, az valóban. Hát figyelj, most mondjam azt, hogy olyan elsőtől 6-ig a matek volt, utána kaptam egy nagyon szar matek tanát, és sikerült megutáltatnia. Aztán... utána nem nagyon volt kedvenc tantárgya, mindiket ugyanannyira rüheltem, meg szerettem, szóval nem volt kiemelkedő. Talán amit ki tudnék emelkedni, az még a 11-es elektrotechnika. De az még ment. Azt tudom kiemelni, most a 12-es az már egy RLC után, az már nem volt egy vidám történet, úgyhogy na. Dominik? Őszintén, hát általános iskolába. Ott volt minden is. Még emlékszem, alsóban egyébként fogalmazást azt nagyon szerettem írni, mert ment alapvetően. Mert utána ott 5-től megkaptam szerintem egyébként életem legjobb történelemtanárnőjét, és onnantól kezdve az érdekelt a legjobban. Hát azt látjuk ennek a mai napig a vonzatát. Egyébként meglepődnél, és nem az egyáltalán nincs hozzá semmi köze nincsen hozzá. Attól még, hogy szerettem magát a tantárgyat, nem lett később a hobbinak ez egy kiinduló alapja, hanem ez egy teljesen másik szából indult el. Dominikról tudni kell egyébként, hogy ugye ő műgyűjtő, pontosabban inkább hát régiséggyűjtő, főleg most már nem a hortikorszakból gyűjtesz, ugye? Most már későbbről. Hát igazából, hogyha pontosak akarunk lenni, akkor úgy 1900-tól 1999-ig, már a 2000-es évet nem vesszük bele, de körülbelül ez, de egyébként modern dolgok is megfordulnak. Igazából ez teljes mértékben változó. Én inkább szeretek úgy ütni, nem korszakonként, ami ritkaságnak számíthat. Ne, azt sem mondanám feltétlenül. Az a lényeg, hogy amit megveszel és elraksz, az tetszen. És persze legyen olyan állapotban is, hogy érje meg elrakni. De és ez nálad ez így mióta megy? Tehát, hogy mikor volt, mi volt az a pont, első részben, hogy mi volt az a pont, hogy igen, én ezt el szeretném kezdeni, és igen, én szeretnék valamit elrakni, és ez így mikor tájt? Fú, hát szerintem ez már egy jó 4 éve megy nálam. És valószínűleg egyébként én örököltem ezt, mert nagypapám ugyanez volt, egy az egyben. Bármi olyan talált, ami neki tetszett, akár bohapiacon, akármi, akkor ő ezt elrakta. És azt olyan szinten elrakta, hogy egészen a haláláig meg is volt. Hát a gyűjtögetős nagypapák, így van, ez ismerős, igen, nekem is ilyen nagypapám van. Hát sokszor szokták mondani, hogy a gyerek a nagyapjára üt. Valaki ilyesmivel pont szemben ülök. Szerintem jövőképet már látjuk, lefestettük. Igen, és valószínűleg onnan indult ki, mert ő vele egy időben nagyon sokat beszélgettem, még fiatal koromban, és egyébként meglepően utána indult el ez nálam. Még fiatal koromban, a srác még 18 éves sincs. Igen, de már így is öregnek ilyenkor már érezzük. Valós. Dominik meg kiskorú. Elszállt az egyik oldala a vizének. Megesik. Nektek rendben van a füles? Nekem alapvetően olyan, hogy csak a jobb oldalra halszik. Nem. Én csak a bal oldalt hallok. Most én is csak a bal oldalt hallom. Jó, még mindegy. Mindegy nonsens, lényeg az, hogy hallod. Igen, kicsit alul az adaptert. Most mindjárt jó. Most jó lett? Most kire? De nekem van tök mindegy. Ja, tényleg más helyen van. Mindegy. Kis technikai probléma van, de azt elengedjük. Lassan már. Most kicsit tompa, de most már igen, jó. Egyébként bár elmúlt egy érdekel, hallod, az a lényeg. Igen, szóval 1 óra 5 perc van egyébként, közben már átléptük itt az 1 órát. Lassan eredményhirdetés. Közben itt a mai versenyekről. Hát durván, igen. Durván 10 perc. Negyed körül lesz az eredményhirdetés. Hát hogy mennyire volt csúszás, vagy ilyenek. Igen. Majd valószínűleg. Valakit kiküldünk, és akkor majd ő kívülről árulja el nekünk az eredményeket, amiket majd természetesen itt is bemondunk.
Természetesen. Majd Levente kollégát majd kiküldjük, hogy mérje fel a telepet, és küldje vissza az információkat nekünk. Ha már itt tartunk, és a zene is szóba jött, az Iron Maiden brit heavy metal zenekarnak a Book of Souls albuma 2015-ben jelent meg, tehát éppen 10 éve, idén lesz a 10. évfordulója ennek a legendás albumnak. A 10. évfordulója. A 10. évforduló. A zenekar történetének leghosszabb lemezén 11 szám szerepel, és maga a 92 percével az együttes első dupla albumát adta ki. Egy hiány 100 perc. Most pedig bebizonyítjuk, hogy ön, kedves hallgató, ne sértődjön meg. Bizony, bunkó. Bunkó. Ön bunkó. Elcseszte. Nem tudom, hol mentünk ennyire De félre. ezt nem ismeritek ezt a videót? Van egy ilyen rádió, de akkor Endre ismeri. Én Ezt te is? én ismerem, Jó van, ismerem. nagyon helyes. A teszt. Bunkó. Most meglátjuk. A bunkó Válasz. ezt. Egyébként az Iron Maidennek az előző, ez ezt megelőző együttese az a The Final Frontier, vagy nem tudom, Frontier, volt többféle különböző parasztos akcentussal. Francia változat, vagy Frontier? Frontier, igen, francia kiejtéssel 2010-ben hozták napvilágra, és az Iron Maidennek a következő stúdióalbuma, ami egyébként most már nincsen levegő egyébként, de Igen, a amúgy következő semmi album mindenki meg van halva nagyjából, mindenki már csak arra vár, A hogy konnektoron se jön be levegő. ablakot nyissunk. Senjutsu, úgyhogy lehet nyugodtan egy ablakot nyitni, most Dani integet. Igen. Akkor addig a srácok beszélgetnek Kicsit tovább, én intézek is oxigén magunknak. Igen, mert kicsit befüllettünk, ezért is volt, hogy na, időjárás jelentés, megmondjuk Így nagyon van. szépen. Szaunázunk most Mi itt most éppen nem a tudjuk stúdióban. megmondani pontosan, mert igen, mi most itt bent vagyunk, úgyhogy csak azt tudjuk elmondani, hogy itt bent lassan meg fogunk rohadni. Semmi baj. Semmi baj. Rohadni? Hát, ezt most fejezem, ez nem jó. Ez kétszer több a jóból. Csak Nem egyszer. kell férned, hidd el. Várd a kalandvölgy. Nem. Ki tudja, hogy miből idéztem. Ezt Nekem így? ismerős, nekem nagyon-nagyon ismerős. de Star nem Warsból? tudom. Nem. Nem. Egy rajzfilmet képzeljetek el. Wow, tényleg? Miben macskák vannak? Nem csak. Nem tudom. Nem tudom. Menni kéne? Nem, csak Nem, Köszönjük nem, szépen Nem, csak egy előzést. kis, Akkor kis nyitást. oxigént kapunk. Így Igen. van. Hát még esetleg, hogyha az ajtót kinyitjuk, még azzal lehet, hogy... igen, itt már az lenti ablakot ne nyissuk esetleg ki. Nem, Mindegy, de most az- már az kicsit nyitva levegőzünk, van. mert Jó van, kezdett nem itt baj. a... Hát itt egyébként főleg a technika fűt egyébként, meg hát az, hogy van itt egy lány is köztünk. Jaj. De Köszönjük, bente biztos ott nem a az, hogy kijáratot az ablak. Na, én meg biztos kiesek nem az, hogy ajtón. egy ilyen kis pici szobában 4 ember. Tudom én, hogy mást ültünk. akartál mondani a P betűvel kezdődő szó helyett. Pici szobában. Pici szobában. Igen, de most egyébként tök jó húzat elkapta itt a hátamat, és remélem most Nekem kapok a egy olyan- lábamat. Igen, szóval hogy most már végre jó idő van, és túlesünk ezen a 38 fokon, mert szerintem már mindenki körülbelül ilyen Balaton per tenger méretűt izzadt székre, hátra, bárhova, falra. Én a És nem is mondjuk szemüvegemmel... tovább. Igen. Én a szemüvegemmel küzdök, lassan 4 órája folyik le az arcomról. Már hogy a szemüveg. Azt hiszem meg. Igen, a szemüveg. Egyébként 6 Az. perc múlva eredményhirdetés, de töretlenül addig folytatjuk tovább, mert Levente kimaradt egyébként a kedvenc tantár témában. Ó, igen. Igen. Tényleg. Hű, hát Levente. Na, hallgatunk. kedvenc tantár. Távközlés ismeretek? Egyébként meg fogsz lepődni a középiskolai tanulmányok terén tényleg egyébként a híradástechnika a kedvenc Mondtam. tantárgyam, tehát ugye leánykori nevén ez a híradástechnikai alapismeretek. És ez a poén egyébként az egészben, hogy alapismeretek, és ugye sok helyen oda teszik a különböző tantárgyak vagy szakirányok mellé, hogy alapismeretek vagy alapkapcsolás. Még ezt sem értjük sokszor, nem, hogy a bonyolultabbakat. Tehát, hogy ez itt a poén, de egyébként az az igazság, hogy eléggé rendesen el tudják magyarázni a tanárok, úgyhogy a józan ennyire nem vagyok hot, hogy ennyire jelázza magát mindenki. De nem baj. És Csendben ezt vagy, most mindenki örül. nem baj, ezt van a egy kedves kis hallgatók levegő. úgysem látják. Van egy kis levegő. Levente, vagy levegő. Na, jó. Levegőzünk sincsen ehhez az egészhez, úgyhogy... Na, Szerintem folytassuk így azzal, van. hogy kedvenc tantárgy. általános iskolában Igen. egyébként nem is tudom, hogy pontosan volt-e effektíve így kedvenc tantárgyam, szerintem egyébként én is a matekot mondanám, vagy talán a történelmet. Nekünk egész végig egyébként egy AU, bevertem a kezem. Az AU egyébként a terheletlen feszültség erősítés jelenti Micsoda mentés! viszonyszámként, amit egyébként elektronikai alakkapcsolásoknál tudunk megállapítani, például egyébként tranzisztoroknál. A nagy AU.
azért mondom a viszonyszámként, most meg a térdemet vertem be a francba. Szóval, hallgatunk. Ez a kis AU, ami Igen. a logaritmikus viszony, és 20-szor logaritmus nagy AU, ugye az is viszont egyébként úgy néz ki egyébként, hogy abszolút értékbe kell tenni. Levente, máskülönben nem neki. Jó, na, elektrotechnika egyébként órán visszatérve vagy. egyébként a témáról, ami azt illeti az általános iskolai kedvenc tantárgyaim szerintem a történelem és a matematika voltak. A magyart azt még annyira nem szerettem egyébként általános iskolában. Nézzünk rá Leventére, egy kazincérmes. Most már úgy Ezt jobban a megkedveltem, de nem csak emellett egyébként. Nyilván persze ez is hozzátartozik, hogy részt vehettünk ilyen versenyeken, de nem csak ez az oka annak, hanem hogy összességében így a magyar nyelvnek a szépségei, szerteágazósága és a... Mit rögtök? Immáron harmadjára fejelem le a mikrofont. Ja, jó, én ezt nem láttam. Igen. Ja, nem baj, én csak éreztem. Zsibbad a balfülem. Nem baj. Nincsen Nem baj. póldobhártyánk, úgyhogy nem tudunk ilyennel szolgálni. Nem baj. Semmi baj. Se. Amúgy visszatérve erre a tantárgyas dologra, a magyart azt nagyon-nagyon sokan kedvelték, és nagyon-nagyon sokan nem. Tehát, hogy ez a része nagyon-nagyon megosztott. Tehát én nagyon kevés olyan embert ismerek, aki a matekkal és a magyarral hasonlóképpen áll, hogy ugyanúgy szereti mind a kettőt. Tehát Hát az én vagy humán, baráti vagy körömben reálbeállítottságú egy ember, Igen, általában igen, ez igen. szokott lenni. Tehát- Közben tehát lövök egy selfit. nagyon-nagyon ritka, hogy mind a kettőt szeretik. De beszéltek közben nyugodtan, csak fotózok. Jó van. Kandi kamera. Minden esetre. Endre, akarsz látszódni? Nem. És miért nem? Nem jó, nem is selfie. Na jó, van gyerekek. There is monitor. Igen, már kezd egy kicsit szétesni a társaság így a nap végéhez közeledve. Igen, napvégéhez közeledben most már van egy kis levegő, de még mindig nagyjából megsülés. Intéztem. Ezért Jó húzatom van! köszönjük. Nem is te ittál meg fél liter Sprite-ot. Hát figyelj. Igen. Bedlen, Egy 3 perc húzatra. múlva. bedlen, ez csak szimulátor. 3 perc múlva lesz elvileg az eredményhirdetés, és akkor megtudjuk, hogy Fájnak, pontosan mi Kettő. történt. Így van. Most már 2, Most már köszönjük. 2, igen. Hogy megtudjuk, hogy kik voltak Ja, ez, hogy azok, akik a 2. legjobban tudtak teljesíteni így minden téren. Igen, most hogy egyébként Levent itt végig fotózott mindenkit. Lehet megkérem, hogy akkor szaladjon ki, és jelentsen nekünk az eredményhirdetésről, amíg. Már is megyek. Úgyhogy tőle most elköszönünk. Hamarosan visszatérünk. Igen, Nagyon szívesen elküldjük a megkérjük. kollégát, Igen. Az is egy opció. hogyha tud nekünk Opció. Hát valamilyen Levike, maradjál nyugodtan. Hát Igen, akkor a információs valamit vonallal jelentsen. szolgálni. Igen, csak akkor majd én itt, Gerit megkérjük, hogy szaladjon egyet. akkor ezt majd valamilyen szinten telefonon kéne majd megkérni őt. Nem tudom, kinek Hogy, van megkontakt. Mm, Köszönjük. Majdnem jó volt. Csak akkor azt egyenlően majd kell vele kommunikálni. De kapni fogjuk a híreket, úgyhogy mi addig itt hát maradunk majd kedves visszajön, hallgatókkal. majd visszajön, majd meglátjuk. Ez itt a reklám ideje. Nem, Nem. Sreklám. nincsen reklámidő. Igen, Nem. az a baj, hogy minket még Fontos nem... duma A van. műsoridő az műsoridő, dumálhatsz. gyerekek. Sokat dumálhatsz, most nem kell Jó, reklámozni. végre egy olyan hely, ahol lehet dumálni. Az a baj, minket nem szponzorálnak, Csak az a úgyhogy baj- nincsen mit reklámozni. Csak az a baj, hogyha belebeszél az ember egy mikrofonba, akkor onnantól kezdve bármit mondhat. Tehát, hogyha az ember mikrofonhoz mondj kerül, akkor bármit. bármit mondhat. Ez inkább ne. Igen, azért próbáljuk meg a Én kultúrát, óvatosan, közeget itt óvatosan. megtartani. Mert- Iskolánk 113 éves egyébként az idei évben, 1912-ben nyitotta meg kapuit a Posta Kutató Intézet mellett. Már látom, hogy később odáig fogunk fejlődni, hogy külön lesznek ilyen bevágások, hogy Levente percek. Tehát, hogy Külön Hát ez olyan, intrót mint szeretnénk. egyébként, persze, hát ez olyan, mint a déli harangszó, tehát tulajdonképpen, hogy elmondom, hogy mindjárt elmondom. igen, tehát pont erre gondoltam, hogy leszek egy rendes témázások, és akkor be leszek vágva ilyen random Levente témák, hogy Levente percek, a mai percek. érdekességek, a mai történések, egy kis hír. De Köszönjük egyébként az a szépen. vicces, hogy egész jól eltalálja, hogy mikor van egész negyed, most is pont negyed van, úgyhogy ennyi. ilyenkor ilyen 15 percenként kapunk egy kis érdekességet Leventétől az iskoláról. Szerintem ahol- méri egyébként. Tehát nem Tuti. tudom, van egy stopper a telefonján, tuti, csak nem láthatjuk. Tudtátok egyébként, hogy a református egyház szervezett egy olyan nevű szolgáltatást, hogy Reformobil. Ennek egyébként az a lényege, hogy idős emberek Jaj, az felhívhatják ezt a szolgálatot tulajdonképpen, és akár lelki gondozást is tudnak kérni, vagy csak egy jó beszélgetést akár így a nehéz napokra, vagy az idősebb. Nem, az másról is szólt, az arról is szólt, hogy rendes saját hálózata volna, de ez más lényegű. Mi a terv?
Nyugodtan Ezek valamit beszeretnének játszani ide a fülembe, jó hangosan valamit, gondolom. Nem, csak azt beszéltük, hogy kipróbáljuk ezt a szolgáltatást, ha már lehet. Ja, figyelj, hívjuk föl, kérdezzük meg őket. Egyből be is rakjuk őket adásba. Bra. Áldás, békesség, Mállás erővészség, édesség. mágián égesség, így van. Megint az a baj, hogy valahogy elkezdtük mindig ezt a sulis témát, és valahogy mindig kiukadtunk oda teljesen máshol. Hello, fiúk! Igen, ez kezd kicsit rögezmés lenni. Hello, lehet jönni, volt mérni? Igen. Köszönjük szépen a Torma tanár úr. Hát ez a, Pillanatokat. persze, torma percek, ilyen is létezik. Most már Az nagyon új is percei? lesz. Igen. Igen, most már percek. Tehát karóra új perc. Így van. És hova húzod? Hát karóra. Szerintem eljutottunk arra a pontra, hogy már mindenki lesüllyedt egy olyan szintre, hogy ez is már Ott mert Ez egy nem, süllyedő innen hajó, már nincs de még nem felemelkedés. veszíthetünk, mert még élni akarunk. Látszik egyébként, hogy 1 perce vége van a mai napnak, és innentől kezdve és már nem. minden eltört. Mindenkinek az agya az, mint a takony, ez már nem. Ez már nem mozdul sehova. Ha már egyébként a húsvéthoz közeledünk, nem mondtunk locsolóverset, Eszti. Úgyhogy Hoppá. Na akkor hallgatlak bennetek. lehet, Várj, akkor de, Hogy keresek ne? valamit. Hogy de ne? nem tudunk locsolni, illetve tudunk locsolni, csak az a baj, hogy az abból senki nem fog jól kijönni. Szerintem meg leszek nélküle. Egy pohár vizet kérnénk be a stúdióba, légy szíves. Hát van nála egyébként víz, ha jól láttam. Megteszi. Igen, van, de hát nem is Azt tudom. inkább ivásra Hogy használna, hívsz? nem pedig Semmi baj. hajmosásra. Kolléga úr már kint mutatja nem is másfél tudom, literes hogy- palackot. Nem is Az tudom, nagyon hogy itt a helyes. stúdióban lehet-e. Hát, Majd kiviszünk az udvarra. Jaj, Telibe köszönöm. egy Földönre. telibe egy nyakon önteni. Ahogy ezt az időjárás jelentésre mondtam már, 26 fok van, bőven belefér. Meg kell locsolni. Simán. Igen, itt bent meg már van, vagy 32, úgyhogy szerintem Figyelj, gyorsan de most még megfárad. mindig jobb különben, mint eddig volt. Hát Igen, most már egyébként kellemesen fixálódott a helyzet, mert jön kinti levegő is. Hát figyelj. Most nem fog belezúgni a mikrofonba? Nem, hát az se hallatszik, Akkor- hogyha beleköhögsz így kicsit távolabbról. Úgy hallatszik, hogyha Akkor ezt lehet elfogadni. Transformers hangot csinálsz, na mindegy. Hát most te ajánlottad. Te ajánlottad föl, nem elloptuk. Igen. lehet kapunk Itt közben ventilátort. Igen, Na jó, amíg kilátja. érkezik a ventilátor, Hát addig... akkor ha Kezdjem nem, én? ha akarsz mondani, Jó, kezdem én. Hallgatlak. Oké. Ez egy régebbi vers, nem tudom mennyire fogok rá emlékezni, de azért megpróbálom elmondani. csak Nem tudom a címét, Lehet mondani, nem tudom a nagyon költőjét, vers. se az íróját, de elmondom, nyugodtan. ahogy esik, úgy puffan. Korán reggel útra keltem, se nem ittam, se nem ettem. Hogy is van? Talisznya húzza már a vállam, térdig kopott már a lábam. Láttam sok-sok szép virágot. Na, hogy van? Mindjárt eszembe jut, hogy van a vége. Ö, Bejártam a fél világot, láttam sok-sok szép virágot. A legszebbre most találtam, hogy öntözzem, alig vártam. Piros tojás, fehér nyuszi. Hát most nem mondunk ilyet, mert jára. Nyuszi, jó esetben. Szabad-e locsolni? Így virtuálisan. És bocsánat, hogy csak ilyen darabosan ment, csak már régen mondtam, mert Nem. A legelső locsolásom innen húsvéthez közeledve, nem volt delikvens rá, úgyhogy de tudnék másikat mondani, csak az olyan, hogy hogy inkább falu nem. végén templom, locsoljak-e? Nem tudom. De ez ennyi. Igen, nekem keresztapám tanított, még igen, nekem Neked tanított. locsoló verset? Nekem mondott egyet, és ez nekem nagyon-nagyon megmaradt, és megkértem, hogy tanítsa meg nekem. Locsolkodunk Egy tök, is. két tök, nem tökölök, öntök. Ez így van. Hát Úgyhogy egyértelmű. nekem ez az egy maradt meg. Sok kreatívat hallottam már életem során, de idén ez az első. Úgyhogy köszönöm szépen. Na hát, Igen. bocsánat, hogy csak ilyen darabosan ment, majd elmondom még egyszer egy külön műsorban, de Igen, most meg egyelőre egy kicsit készülődünk mi is a húsvétra. Nem vagyunk teljes mértékben felkészülve arra, hogy itt már locsolkodni kellett volna. Nem baj, nem Hát baj. még nem kellett volna, ez majd hétfőn lezajlik. nem, csak hát nem tudunk addig, ugye, mert tulajdonképpen nem találkozunk már addig, úgyhogy... Igen, szünet lesz, meg mindenki megy tanulni, meg nem tudom. Tanulni, szünet lesz. Kinek? Köszönjük szépen. Igen, köszönjük a ventilátort. Közben úgy látom, hogy megérkezett a hírszerzőnk. Van valami? Ja, akkor Elhúzódott, A úgyhogy... Nemzeti Média és Hírközlési Hatóság És mennyi bejelentése késés, szerint azt a mondod? Counter-Strike 2-es globál offenzív Ah. hadművelet előreláthatólag néhány Hát percet várhatnak. csúszik.
A néhány perc Addig alatt bennülünk a szerintem melegbe. várjunk egy ilyen negyed órára. Megértéseket köszönjük. Igen. A hírszerkesztő asszony Szemán Eszter. Na. De azt ismered Levent azt a locsolverset, hogy én vagyok a török, locsolkodni jövök, ha nem kapok piros tojást, mindent tesz a török. Ez ilyen menekülős locsolvers, és ha nem tanultál meg valamit, de másnap menni kell, akkor ezt mindenki Nem tudja. csak ezt mondod el, hát azt mondod, hogy Barta vagyok, szép és laza, locsoljak vagy húzzak haza. Ezt még nem hallottam, de úgy... Én már Not elég bad sok idea. kreatívat hallottam, és ezek közül ezeket pont ismertem. Bár, ha jót akartok hallani, nem locsoló verset mondok, hallottam ennél rosszabbat is. Jóval rosszabbat, amikor olyan volt, hogy igen, te menjél haza inkább. Én úgy érzem, azt a szintet most megütöttem itt, mert én csaltam egy kicsit, és itt fölcsaptam a verseket, és szerintem megtaláltam azt, amit egyébként évszázadok után ilyen rosszat én még nem láttam. Halljuk. Halljuk. Nyomjad. Kíváncsiak vagyunk. Hol sarkában disznó röfög, meglocsollak, aztán döfök. Szabad-e? Szabad-e? De ez, szerintem ezt... Szabad, mi csak hárman- nem nekem. Igen, ezt így. Mondjad ezt így. Szerintem itt meghagyom a választást. Szerintem hagyjuk. Vagy még mellőzzük. Szerintem maradjunk annyiba, hogy szerintem még mellőzzük. mindenki tudja, hogy itt az utolsó szó, amit akar. a kurszót, Szerintem hogy várjuk még. meg azt a 11 napot. Kimondta a kurszót, hogy még. Hát az nem jó, mert akkor én viszont már eléggé nagy szarba leszek. Tudom. Bocsánat, én nem tudtam, hogy téged ilyenek izgatnak, de én azt most... Igen. Hát kaptam már meg. Mikor bent voltam, akkor az volt, hogy jó, oké, igen, és akkor bent voltam, nappalusokkal voltam bent, még sérülésem után a kórházba, és akkor ott voltak néhányan, és ott jönnek befele az ápolók, meg nem tudom, és így jönnek, hogy hát amúgy Oké, igen, itt egy 13 éves lány, és akkor neki kéne, mit tudom, mennyi fájdalomcsillapító vénásan be, és akkor jönnek befelé, mondom, Boldog szülőnapot. köszönöm, és akkor így nézek körbe, hogy oké, van 18 múlt, vagy 19, vagy nem tudom, van 8, 10 éves, van 15, és akkor így vagyok én, vagy így most kiről van szó? Kinek kell fájdalomcsillapító? Mindenki pislog körbe. Kinek fáj ennyire? Most mi történt? Most ez így jönnek Egy 13 éves lányt keresünk. Egy 13 de éves nincs meg. lányt keresünk, de hogy nem találjuk. És akkor így Hol állsz? Szólj jönnek Dóra! befele, jönnek befele, és így néznek körbe, így itt van azért 13 éves lány, és akkor akinek ez meg az fáj, mondom, itt nincs 13 éves lány, akinek ez meg az fáj. Az ez meg az fáj, az rám stimmel, de nem vagyok 13. Úgyhogy igen, sokan mondtak már sokkal Mindegy, fiatalabbnak. ne hallgass úgyhogy- rájuk. Ja, nem igazán érdekelt, csak várnom kellett még másfél órát, mire jött a doki, és azt tudtam mondani, igen, amúgy őt keresitek, tehát hogy csúszott annyit, én meg addig ott haldokoltam. Már hogy mire az megkaptam. évjárat csúszott egy párat. Tehát, hogy nem. Nem, hanem várnom kellett másfél órát, mire megkaptam, úgyhogy, mert nem nézték ki, hogy annyi vagyok, amennyi, úgyhogy Aha. igen, előfordult már ilyen. Meg amikor nem tudom, 10 évesen voltam sportorvosnál, és így szállunk fel a buszra, és akkor mutatnám, hogy nekem, akkor még kellett ilyen bérlet, hogy fel kell szállni, és akkor még, nem tudom, 14 év alatt, vagy fölött, vagy már az tök mindegy volt, kellett mutatni. Én meg így keresem, hogy ki így, mert mindig lyukasztani, meg ilyenek, és akkor legyint, hogy jaj, még nem vagy 6 éves, és akkor én meg így állok. Mondom, hogy mit szeretnél? Tehát, hogy Nem 16? akkor 10 éves voltam, és akkor így, És azt mondták, hogy még nem vagy 6 éves. és még nem vagyok 6 éves, hogy menjek nyugodtan. Azt a Legalábbis aki mindenit. velem volt, aki engem kísért, annak mondták, hogy nem kell neki lyukasztani, hadd menjen, mert hogy még nem volt. Nem Szép. voltál 6 éves, hogy még nincs 6 éves. És nem használtad ki. Kihasználtuk, Helyes. de én ezt magamra vettem. Ez egy fontos kérdés volt, Dominik. Én azt magamra vettem, hogy mondom, én ezt Hát ezt kikérem kikérem magam, magamnak. hát még öt sem vagyok, hát ne vicceljenek már. Úgyhogy semmi gond. Ilyen idősnek néznek, hát még 5 éves sem vagyok. Nem. Amúgy tetszik, hogy egyébként teljes mértékben fel van rajta háborodva, de azért kihasználja a lehetőséget. Persze. Most egy ilyen lehetőséggel nem élni. Épp pontosan. Mondta ezt a tiszteletbeli dökelnök, Igen. aki kihasználja azt,
hogy amikor órák közben van a Igen. döggyűlés, akkor Igen. lemegy döggyűlésre, de hogyha már órák után van, és benn kéne lenni előbb vagy hamarabb, akkor viszont nem megy. Hát Döggyűlés. megoldják helyettem is. Pontosan? Meg a kajájuk az ingyen pizzát a szopja. Nem baj, hogy csinálja. Kikérem magamnak, rendeltem már is sajátot is. Úgyhogy 2 pizzát ettem. Leszar az egyiket hoppant. Nem az, Igazam ami van, vagy igazam van. Az egyik akkor is ingyen volt. Mi vagy te, Besenyő Pista bácsi, hogy mindig igazad van? Igen. Valaki be szeretne jönni. Igen, egyébként így gyakran járkálnak az emberek, kicsit úgy érzem, hogy ez a stúdió inkább átjáróház. Ott nem fog menni, Dominik. Fönt kell kinyitni. Vagy fog menni? Ja, de fog menni. Kilincses belülről, Levi. Akkor jó. Nem emlékeztem rá. Újabb 3 fővel gazdagodik itt a stúdió, akik nem hozzánk jöttek. Nem, vagy ugye elkapjuk valamelyiket, hogy jöjjön befele beszélgetni. Igen. Egy arcot se láttam. Mi a tervetek egyébként a jövőre nézve? Tehát, hogy a Puskás után, hogyha elvégeztétek ezt, most itt főleg rád nézek, ugye, hogy mesélted, hogy igen, közben itt a rendező úrtól kapjuk az ívet, de hogy ugye mindenkinek van alapvetően egy terve, tehát valamiért mégiscsak a Puskást választottad, mint műszaki iskola, tehát hogy a továbbiakban is, hogyha ugye mondtad, hogy említetted, hogy ez áll a szívedhez a legközelebb, hogy akkor tehát ilyen területen szeretnél tovább menni, inkább és hogyha igen, akkor inkább szoftveres vagy hardveres területen? Ha ilyen területen mennék mindenképpen, akkor inkább szoftveres, viszont nem tudom. Őszintén szólva nem tudom, hogy mi lesz ezek után. Szeretem ezt tanulni, mert nagyon-nagyon érdekel, de nem tudom, hogy ez lesz az, amiben én a későbbiekben dolgozni fogok. Tehát vagy akkor konkrét fogok. munkahelyi elképzelésed még nincsen? Konkrét munkahelyem nincs. Egyetemre szeretnék menni, de még azt sem tudom, hogy melyikre pontosan, és hogy ott mire fogok jelentkezni. Nyilván, hogy vagy most... szóval, vagy most ugye ezen a pályán megyek tovább, vagy elmegyek, és egy ilyen külön matekosat leteszek, mert nekem ez már régóta ilyen nagyobb álmom. Úgyhogy még nem tudom. Nekem nagyon-nagyon nagy pluszpont volt az, hogy otthonról lehet home office-ba fogok tudni így dolgozni, és ez nekem nagyon nagy pluszpont volt, mondom, és akkor hát igen, lényegében ez volt az, hogy akkor informatika, és akkor ezzel kapcsán. És akkor emiatt inkább a szoftveres része az egésznek, így mondjuk érthető egyébként. Igen, és hát igen, engem mindig is jobban érdekelt az, hogy na akkor mi hogyan működik, és nem pedig az, hogy az is nagyon érdekes, tehát, amit most IFA-ból is tanultunk meg, hogy mindenből is fogunk tanulni, mint én gépeket összerakni, szétszedni, most nagyon lebonyolítva. Ez a rész nagyon-nagyon érdekes, és ezt is szeretem csinálni, de ez az, ami úgymond a legkevésbé érdekel engem. Sokkal jobban szeretek beülni programozásra, hát igen, lehet még húzni, hogy akkor még. Ne, nyugodtan, még, csak most összenéztem itt a kollégákkal gyakorlatilag, hogy hát mi amiatt jöttünk ugye a TT pont ez szakra. az, hogy mi meg menekültünk a programozásra, igen, de nyilván ez annyi akkor nagyon rossz programozási programozó tanáraink voltak. Igen, úgyhogy miatt ez így fura, nem tudom, hogy ez hogy fog menni, és akkor hogy fog ez így hogy fog zajlani. Hát ha neked rá tud erre az agyad állni, akkor gyakorlatilag, hogy akkor tud menni a programozás, ha ilyen van. Nekünk ez valahogy annyira nem ment. Igen, nekem azok szoktak ilyen... Magam nevében legalábbis. Szemkivetettek vagyunk Levente. Nekem az szokott ilyen jó, pozitív visszajelzés lenni, amikor például sok hiányzás után, például a mostaninál is, hogy pont beültem a témazáróra, meg ilyenek, és hogy úgy igazából annyi készüléssel, hogy amíg idefelé jöttem a suliba, átolvastam az anyagot, ezzel meg tudtam írni most vagy egy 3-asra, vagy egy 4-esre, attól függ, hogy ezt a 2 pontot megkapom-e, vagy sem. És hát reméljük, hogy igen. Úgy, ezt mind úgy, hogy az osztály többségének vagy karó, vagy jobb esetben 2-es. Na, hát úgyhogy, jó memória. Úgyhogy hát nem feltétlenül jó memória, mert hogy hát meg az érdeklődés hát, tulajdonképpen. Inkább úgy mondanám, hogy ha megértem logikailag, akkor tök mindegy a memória része, mert azt én megpróbáltam, sokszor próbáltam már azt, hogy oké, én ezt megtanulom, és akkor szorul szóra én ezt betanulom, és akkor nem tudom. Egy árva büdös szó nem maradt meg, amikor megnyitottam, hogy nekem mit kéne megcsinálnom ott VSC-be, és akkor úgy voltam, hogy oké, én így többet nem tanulok, megpróbálom megérteni. Ülök a buszon, ott hallgatom, ahogy a sofőr káromkodik éppen, meg ilyenek, és akkor amellett ott... Szokásos budapesti közlekedés. Igen, köszönjük BKV. Nem mindegy, és akkor hát ott próbálgatom, a Matrixról volt szó, olyan elem, hogy mi hol van, összeadni, nem tudom. Hát igen. Matrix. Igen, és akkor hát nem olyan nagyon-nagyon nehéz, nem volt annyira, de azért megfogott elég rendesen, és még így sem sikerült az 5-ös, ami nagyon vérszövet kaptam, hogy sima. ezt ki kell javítanom.
mert igen, úgyhogy innen is előre elnézést kérek azoktól, akiknek ez fáj, de igen, úgyhogy hát nálunk az osztályban a miénk úgymond a legrosszabb. Tehát, hogy fél évkor is, és most is, tehát nem változott sokat. Tehát vannak, akik javítottak, és vannak, akik visszamentek. Tehát, hogy a statisztika az nem sokat változott. 12-en vagy 3-an állnak bukásra. Júj. Összesen 33 vagy 36 tantárgyból, így összesen az egész osztályban. Azt a mindenit. Vagy legalább egy tantárgyból buknak, és annak a fele legalább, hogy 2 vagy 3, vagy akár annál több. Jó. Tehát vannak Jó. olyan diákok nálunk a 9B-ben, akik több tantárgyból állnak bukásra, mint amiből nem. Vagy pedig így éppen, hogy csak, mint például egy kedves barátom magyar nyelvtanból. Ne nevesítsük, mindegy. Igen, magyar nyelvtanból úgy ment át fél évkor, hogy megírt egy dolgozatot, úgyhogy pont 2-es lett. Tehát 2-0-0 lett egyes, a igen. beírtnál. Tehát úgy lett pont 2-es, hogy bekerült a krétába, 4-es dolgozatot írt, de úgy lett 2-es, hogy így húzta fel, tehát 2-0-0 lett, és így át tudta engedni a tanárnő. Úgyhogy... Angéla tanárnő? Nem. Az igazgató helyettessel vagyunk. Ja, vele vagytok. Úgyhogy remélem most már igen, tehát hogy ő pont át sikerült, ő át tudott menni, de sokan voltak, úgyhogy hát itt lesznek még beszélgetések, hogy ki maradnak. Érdekes, igen. Ti urak. Mindegy. Most ők nem beszélnek. Na, de egyébként közben Endrét is megkérdezem, hogy Endre, neked mi a... Akkor Dominikot megkérdezem, hogy neki mi a terve így a továbbiakban, aztán megkérdezzük Endrét is. Munkaköri beosztásilag akár. Hát itt most vannak ilyen elképzelések, össze-vissza. Kukás. Jó munkás, kukás. Endre mondása általában ez. Igen, de alapvetően itt most Nem utalni akartam. alapvetően itt most nagyon bele kell gondoljak abba, hogy milyen területre akarok menni, mert hogyha most elmegyek egyetemre, már pedig terve van, jobb hiány, az majd eldönti a történelmi érettségi pár hét múlva. Igen. De- Pár hét? 3? Hát Körülbelül 3. De 3. 2. Hát most annak függvényében vannak lehetőségek. Első körben gazdaság irányba én egyébként el tudnám magam képzelni, BGE, marketing irány, azt szerintem egyébként tök jól tudna feküdni. Azon felül pedig marad az NKE, jobb hiány, abba pedig a... Jó, csak annyit hallottuk, hogy a tanár úr bejött a stúdióba és nevet. Igen, valaki nem értékelt az elhatározásomat, hogy én marketing irányba menjek el. Nem is értem miért. Miután 5 évet... Pótmérés, igen. Igen, de nem, azon felül pedig egyébként az NKM valószínűleg vagy a NAV, azon belül is ugye a pénzügyi nyomozói, vagy pedig hát legutolsó esetben a honvédség, de az is csak amiatt taszít egy kicsit, mert elég alacsonyak a fizetések, és azért valamiből az embernek meg kell élnie itt Magyarországon. De ez majd úgyis akkor dől el, hogyha már ezt az iskolát itt hagytam. Az meg még odébb van. Úgyhogy Endrém, te mivel? Hát most ez ilyen kétoldalú dolog egyébként, mert az a helyzet, hogy most ez abban a függvényében is van, hogy nekem jövőre sikerül az egyetemi felvétel, sikerül felvételizni, akkor egyértelműen kandó, és akkor viszem tovább a szakmát. Hogyha meg nem jön össze az egyetem, akkor meg vagy elmegyek valami másik munkaképzésbe, vagy ezzel a szakmával dolgozok tovább, ez még kételjes. De egyelőre így ez a két terv van, más nagyon nincs. Így az iskola utára nézve. Röviden ennyi, többet nem is tudok mondani igazából. Nem tudom, még ki nem volt, ki nem mondta még Szerintem... Nem emlékszem. Felmitatom. Körbeértünk. Igen, szerintem körbeértünk. Jó. Közben most néztem rá az időre, 34 van, 13:34, ami azt jelenti, hogy 1:30 múlt 4 perccel, és már egy bő negyed óra eltelt azóta, amióta papíron eredményhirdetésnek kellett volna lennie. Úgyhogy mindjárt kiküldünk valakit. El kell szomorítsalak, hogy egyébként miközben ti beszélgettetek, én kinéztem az ablakon, és már rég hazamentek körülbelül 10 perc az emberek, úgyhogy... Már mindenki. Úgyhogy... Nem igazán lesz ebből sajnos az baj, mert eredményhirdetés. Sóshoz föl kéne mennünk akkor.
Nem valószínű, Nem? meg fogja tartani, nincs annyi Nem, ember. ő se. Hát mi 3-an volnánk. Mi, dehogy is, hát még biztos Attiláék is. Attila nem akart jönni. Hát de a Levi, Nem, egyszerűen Pontosan, nem. ha Én szabad beírtam, és kérdeznem, miről van szó? megkaptuk azt a felajánlást Sós tanár úrtól, hogy bent tudunk maradni itt a órák után, vagy órák után, diáknap után, hogy befejezze nekünk a rendszerváltás anyagát, hogy ne tudjuk azt mondani, hogy nem kaptuk meg a megfelelő oktatást az érettségi előtt, viszont ahhoz kötötte, hogy meg kell lennie minimum 6 főnek. és akkor ez nem lett meg ez a 6 fő? Én úgy Mi látom, hogy nem 3-an lett meg. vagyunk. Igen, mi hárman vagyunk. De tényleg a Jeneiék, meg az Attila, meg Leléptek. a többiek senki? Egy próbát megérhet a dolog. Ha megkeresitek, akkor lehet, hogy Hát bele fog menni. A rendező Neked is Négy szia. fő, immáron akkor 4 fő. Lehetséges. Miért te is be szeretnél jönni? Igen. De nem árt egy második is, de akkor nem tudjuk, miért integettél nekünk. Miért Ja, ne? hogy te Miért mész ne? haza? Aha. Hát, Igen. én kétlem, hogy egyébként most ez meg lenne tartva, de Hát azért megnézhetjük. hát akkor De dumáljuk vele is, hogyha azt mondja, hogy de most mi 3-an megyünk oda csak. Akkor szerinted úgy fog ránk nézni boci szemek, hogy Olyan jó mi nézzük rá boci podcast. szemekkel, bocsánatot, Kedves kollégáftársak! hogy megtartsa. De szerintem egyébként nem Egy fog próbát játszani. megér. két opció Kérdezzétek van. meg. Egy. Ugye A mivel vagy B. korábban vége lett ennek az egésznek, H vagy B. ezért A opció, alapból nem gyűjt össze elég ember, és most így mi sem mentünk föl, vagy B opció, összegyűlt volna elég ember, ami fölmegyünk, de mivel itt voltunk lent, így ők Az már egészet hazamentek. 2-re hirdette meg. Hát igen, de most akkor lett volna egy 45 perces lyuk a sóra? Ezek szerint? Vagy lehet, hogy csak azért léptek le az emberek, mert úgy voltak vele, hogy nem várják meg az eredményhirdetést. Hát megnézzük minden esetre. Hogy vele gyorsan Hát kilessek az meglátjuk. ablakon, és akkor megmondom, mi a helyzet. Egy hírösszegzést addig mondanánk, a mai napon érintettük tulajdonképpen a Puskásban tanulás lehetőségeit, hogy egy lány miért választja a Puskást. A Puskás utáni lehetőségeket is nagyjából említettük, beszéltünk a mai napi hírekről, beszéltünk az új Iron Maiden albumról egy nagyon keveset, és mondtunk locsolóverset is. Igen, Tulajdonképpen. így a legelső. Több-kevesebb sikerrel. Úgyhogy- Igen. És a futóbolond megállapította, hogy Melyik? még kint Amire? folyik az eredményhirdetés. Jól van. Akkor viszont Kinézve az ablakon, és az kínál adást mindenki azt a lassan focipályán. lelőhetjük, mert hogyha eredményhirdetés van, akkor Igen, akkor nekünk is lehet akkor lassan ki lassan menni kéne kell. Igen, akkor... vonszolni magunkat. Meg hát én nekem lassan el kéne menjek mosdóba. Úgyhogy... Jó van. Sok volt a Igen, vízfogyasztás. jó, de szóltam volna Igen, korábban igen. is. Igen. Ja nem, még most jött rám, hogy Hát felálltam. figyelj, locsoló úgyhogy- vers meghozta az ingert. Tehát Valószínű, hogy a Sok locsoló vers, locsogás. és nem az, hogy megittam egy palack vizet, amíg itt voltunk. ja, figyelj, hát Igen. ez Úgyhogy, egyértelmű. Hát meg még, srácok, valami vissza van a mai napból. nem Locsol- kérünk. Köszönjük. A locsolóvers mit ér locsolás nélkül? Úgyhogy... Szerintem azt ki. Nem úgy, Bocsánat, nem úgy. nem. Köszönjük, Levente. Gyökér. Azt majd magadban. Nem. Dominik lehet vevőre. Ki Én élek. tudja. Abban a rózsaszingatjában. Mit csinál? Jó, hát azt figyelj, persze. Kikérem Hát magamnak. arra Nem én kéne. jöttem abban. Szóval Innentől innentől is kezdve... meglocsolhatnánk, nem? Pedig jól állt. Sokaknak tetszett, ahogy láttam. Még szép, hogy jól áll, de ezt most köszönhetjük annak, hogy jó alakom is van, szóval hogy ezt... Ezt mindenkire rábízzuk, hogy ki mit gondol. Örülünk, hogy ennyire boldog vagy. Maradjunk annyiba, hogy itt most a hallgatóknak látatlanban mondhatjuk azt, hogy hátulról Hogy jól jól nézek gondolod. ki, bármilyen nadrágba, úgyhogy nem a rózsaszín nadrág hatása volt, hanem én, de Elő pizza, hátul lángos. Igen, Az mert a amúgy lényeg, Dominik hogy úgy néz ki, mint sokaknak egy tetszett. görög félisten, igazából. Tehát nem úgy néz ki, Hát, mint egy jobb ilyen inkább szakállas, Jézushoz szoktak hasonlítani. bajuszos, Fél is hosszú 10. hajú, 180 centis gyökér. Amúgy igen, Ja, végét Dominiknak azt igaza egyébként volt, nem kell. a Jézushoz sokkal jobban megfelel. Amúgy tényleg. Hát, Szakál kéne ahhoz. Igen, az a baj, hogy Hát körszakál Nem kéne, Szabó de... Laci. Az akkor van, hogy redúrja a bajuszát. Kölcsönkérjük. Lehet az. Majd Szabó Lacitól kérek kölcsönni meg ide is egy keveset, hogy körbeérjen. Hát és figyelj, akkor vagy a meg- hajadat így Roland. előre dobod. Rólad, kérsz Berúgod. szakál. Na jó, Na jól van. akkor Köszönjük szépen a figyelmet. igen. Most már előjük magunkat is. Vagy micsoda? Ne, igen. Igen. De Most elsősorban vezetőre még csak mi? az adást. De most már mi is elköszönünk. Hazamegyünk, mert már szétesett a társulat teljes mértékben, és meleg is van. Aztán legközelebb majd alkalmattán Jó bejelentkezünk. fagyizást. Igen. Jó fagyizást, kellemes strandolást mindenkinek szerdán. És jó pihenést a tavaszi szünetre. Sok locsolót a lányoknak.
Igen, és Hát kellemes igen. csütörtököt Reméljük. majd holnapra. Innen annyit még utolsó szóként, mint utóiratnak. Nagyon szépen kérlek benneteket, ha mentek locsolni a hölgyeményekhez, akkor ne a legbüdösebbet vigyétek. Pont ezt akartam most kérdezni, igen, hogy... Mert az nagyon jó szokott lenni, mikor Pont Domestoszt akartam még. évszázadok óta rohadó kis szart megfogjátok, és akkor jó, majd az biztos jó lesz. Szerintem nincs olyan hölgyismerősöm, aki ne fürödne le 4-szer egy mai nap. És Amiatt, mit ajánlasz, mivel? A Rosszmanból mit vigyünk? nem is feltétlenül az, hogy mit honnan. Ha édesanyátoktól elkértek valamit, hogy figyelj anyu, mennék locsolni, és akkor kéne valami jó, az lehetne legrosszabb esetben dezodor, de még mindig jobb, mint a férfi parfüm. Volt már erre példa? Volt már. Férfi parfümmel kaptál? Férfi parfüm. Jézusom, mennyit. Nagyon-nagyon sokat. Sőt, még fújós dezodort is kaptam, hogy meglocsolak, és homlokon fújt. Jó. Úgyhogy kérlek szépen locsolni benneteket, hogy jó illatúat. Jó, marad a B opció, akkor reggel felkelteni egy vödör vízzel. Szóda. Igen. Szóda, Ma igen. ez a két opció van, különben nem szereztek piros pontot. Szűzoltó autó? De én őszinte Hát, leszek, szűzoltó autó, igen. én akárhányszor így elindultam édesapámmal bejárni a családot, hogy akkor locsolunk. Édesanyám volt az, aki feltarisznyált minket, és a kezünkbe nyomott egy kis üveg parfümöt. És VD40-et javaslok egyébként. nem, És tele van a hajat, kossza meg a csalak Domestosszal. Hát az a második, igen. De De- itt van mellettünk Domestos. Na mindegy. Hogy a fazekost vesszük. Na, alapvetően egyébként onnan lehetett tudni, hogy ez a különleges húsvéti, speciális parfüm, hogy 1 éves por állt a tetején, mert mindig csak húsvétkor vettük le, és orbitálisan büdös volt, és édesanyám adta a kezünkbe, miután őt már egy másikkal meglocsoltuk, hogy ő kedves volt, és Kipelte. Igen, ő úgy volt Igen. vele, hogy oké, Mondhatni. én tudom milyen ez. igen. De, Most megkapjátok. Valami ilyesmi lehetett benne, Igen, hogy igen. na most visszakapjátok, most na menjetek, szórjátok szét a bűzömet, vagy nem tudom. Úgyhogy Szűzoltó. Ja. jó, mindegy. Jut eszembe, mit teszik az a kanibál, amelyiknek íg a gyomra tűzoltót? Jó, szerintem most itt kell abba hagyni a mai napot. szerintem jó pihenést kívánok Csinálok a mindenkinek. kezedből. Ha már Félreértések fagyiszt ez az. elkerülése Így van. érdekében nem fogyasztottunk alkoholt és semmilyen másik. Tudatmódosítószert. Igen, úgyhogy Rendező urat mindenki, megkérjük, hogy egyébként csak- fáradjon az asztalhoz mindenki- lekapcsolni, majd ezt a csodát. mindenki teljesen józan, már a Ez csak is a körülményekhez kint képest. lévő, viszonylag melegebb, de friss levegőt teszi Meleg, de lehetővé. Igen. Igen, de tényleg most már úgy érzem, hogy kicsit sok lesz ez már. Ja, igen. Úgyhogy teljes Idáig mértékben érződik. szétesett a társulat, úgyhogy elköszönünk minden kedves hallgatónktól, attól a 2-től. Köszönjük a figyelmet. Igen, Legközelebb találkozunk. igen, majd valamikor. Nem mondom azt, hogy jövő héten már nem tartjuk ez be az baktáló. ígéreteinket. Majd Igen. majd Így van. valahogy. Amikor ki lesz a következő, akkor tudjátok, hogy erre a napra gondoltunk. Köszönjük. Viszont hallásra. Ja. Viszont. Ősszel.